Róma csaknem 1000 esztendőn át uralta a nyugati világot abban a hitben, hogy uralma sohasem érhet véget. A vég azonban eljött, és Róma a háttérbe szorult. Dicsősége elhalványult, de az emlékei nem. A római hatalom, a római jog és a római kegyetlenkedés nyomai azóta is kísértenek a városban. Két egészen eltérő korban élt embert is rabul ejtettek ezek az emlékek. Az egyik, Cola di Rienzo, az itáliai reneszánsz szenvedélyes hőse volt. A másik, Benito Mussolini, egy becstelenséggel terhes század egyik leghírhettebb diktátora. Az ókori Róma dicső múltja iránti rajongás mindkettejüket annak újraélesztésére sarkalta, és mindketten az életükkel fizettek álmaikért. Kincsvadászok. Az ókori Róma árnyékában. –1335-öt írunk. A középkori Róma porfészekké züllött, megfertőzte az erőszak és a nyomor. Csupán árnyéka egykori önmagának. Egy fiatalember szeretett városának romjain sétálgat. A neve Nicola di Rienzo, röviden Cola. Egy templom romjai között antik plakettre bukkan, amely észrevétlenül és olvasatlanul hevert ott egy évezreden át. Fellelkesülve böngészi a latin nyelvű feliratot, amely beindítja képzeletét. Az általa olvasottak nem csak a saját, de az egész város életét átformálják. Szertelen álmokat ébresztenek benne. Ezért az álomért él és hal a továbbiakban. A reneszánsz, a római szépség, a római jog és Róma dicsőségének újjáéledése. Cola di Rienzo 1313-ban született Rómában, miközben Párizs, Velence és Prága európai fővárosokká nőtték ki magukat, saját pátriája feledésbe merült. Még a pápák is cserben hagyták a franciaországi Avignon sokkalta civilizáltabb városa kedvéért. Pápa híján oda lett Róma hírneve és legitim önkormányzata. A várost lelkiismeretlen, szüntelenül a hatalomért acsarkodó bárók uralták. Irgalmat nem ismerő versengésük végtelen véres viszálykodásba taszította az elnincstelenedett római lakosságot. A nagy itáliai költő Petrarca a város sorsa fölött kesereg. Ezek a bárók házaikba a banditák utálatos menedékhelyére hordták össze az állam megtépázott maradékait. Nem szégyellik, hogy bűneiket a külhonban is jól ismerik. Hazájukért sem irgalmat, sem szeretetet nem érezve fosztották ki Isten hajlékait, és tették magukévá a közvagyonát. Mindenkit, aki ismeri Rómát, lehangolná az a Róma, amelyben Cola felnőtt. A benne zajló pusztításról elhíresült félig lakatlan város volt. Romokban hevert. A bárókkal ellentétben Cola egyszerű családból származott. Apja kocsmáros, anyja mosónő volt. Róma külvárosában nőtt fel, ahol a betegség és az erőszak jelentett állandó fenyegetést. Bátyjával egy báró bérgyilkosai végeztek. Már az sem volt kevés, hogy Cola túlélte gyermekkorát. Az pedig, hogy egy napon uralni tudta a zűrzavaros várost, és korának legnagyobb befolyással bíró idealistái közé emelkedhetett, szinte a csodával határos.
Ami miatt vonzódunk Kólához, az puszta létezése. Hogy egy ember efféle kezdet után ilyen magasságokba emelkedhetett, hogy olyan lehengerlően tudott beszélni, hogy azzal harcba tudta vinni hatalmas hallgatóságát, vagy kormányra tudott kerülni, hogy olyannyira érdekelte egy hely történelme, hogy megpróbálta feltámasztani annak egykori civilizációját. Csak rövid ideig volt fenn az egekben, akár egy hullócsillag, de ez alatt a röpke idő alatt valósággal legendává vált. A középkori Róma kegyetlen világában egy szegény fiú egyetlen reménysége a tanulás volt. Bár minden ellene szólt, Kólának ez is sikerült. Egy pap a szárnyai alá vette és megtanította latinul, az antik Róma nyelvére. Ez fordulópontot jelentett az életében. Kólának olyan volt a latin, mint egy lámpás, amely bevilágította az ókor csodáit. Miközben Róma pusztuló romjain sétált, Kóla olyan feliratokra lelt, amelyek élettel töltötték meg az ókori várost. Városa romjai egyszerre beszélni tudtak, és egy dicső múltról meséltek neki. Róma, senki sem lehet biztonságban, aki elfeled téged. Dicsőséged megszámolni olyan, mint sorba venni a csillagokat az égen. Rutilius. Róma, a harc istennőjének székhelye. Üstöke tornyok koronája. Szerénységétől csak izgalmasabbá válik. Sidonius. Róma az egész emberiség bölcsője. Gyermekeiként tekintett a népre. Nem mint rabszolgákra, hanem mint polgárokra. Claudianus. Kólát teljesen beszippantotta az ókori Róma. Imádta és imádta mindazt, ami vele volt kapcsolatos. Folyvás gyűjtögetett, feliratokat, dokumentumokat böngészett. Olyan fantázia világot teremtett magának, ami maga volt az ókori Róma. A Róma érdemeit dicsőítő nagy római írók munkáit olvasva, a fiatal Kóla fejében eleven képek jelentek meg egy olyan birodalomról, amelyben a korlátlan hatalom igazságossággal és nemességgel párosult. Kólának fogalma sem lehetett arról, hogy az antik Róma valójában mennyi nyomorúságot és politikai elégedetlenséget látott. De erre nem is lett volna kíváncsi. Csupán a dicsőségről képzelgett, és amikor azt összevetette saját korának Rómájával, dühbe gurult. A bárók a markukban tartották és kiszipolyozták a várost. Kegyetlen bérencek gondoskodtak róla, hogy senki se szegülhessen ellen. A köznép nyomorban tengődött. Róma szemétdomb volt, semmi más. Kóla ezen a szemétdombon nőtt föl, és ezt kezdte összehasonlítani azzal a Rómával, amiről az ókori irodalomban a dicső múltról olvasott. Micsoda különbség volt a régi Róma és a között, amit nap mint nap látott. Azután egy napon, amint Kóla egy ókori templom romjain kapirgált, káprázatos felfedezést tett. Egy 1000 éves bronztáblára lelt, amelyet annak a Vespasianus császárnak a beiktatása alkalmával készítettek, aki időszámítás szerint 69-ben a híres Kolosseumot építette. Egészen lenyűgözte. Részletes jegyzék volt az uralkodó jogairól, alattvalói iránti kötelezettségeiről. Az Augustus, Tiberius, Claudius birtokolta hatalom. Minden hatalom és jog felkerült egy óriási bronztáblára, amely szerint a szenátus és Róma lakossága Vespasianust ruházza fel azzal a hatalommal, hogy megállapodást kössön, vezesse a sereget, ezt vagy azt tegyen. A szankció szó arra utal, hogy mindezt számonkérés nélkül tehette. Kóla azért csapott le a Vespasianus táblára, mert ez nyilvánvalóvá tette, hogy a politikai hatalom nem magától a császártól,
hanem Róma lakosságától származik, amely ezt a hatalmat a császárra ruházta át. Ez volt az a felismerés, amely attól fogva tevékenysége nagy részét meghatározta. A tábla maga volt a felismerés. Az ókoriak összes hatalma azt sugallta számára, hogy nem korának báróit, hanem a köznépet illette a politikai hatalom, olyan embereket, mint Kóla. Akkor és ott úgy döntött, ha biztosítani akarja Róma jövőjét, fel kell támasztania a múlt politikai ideáit. A haladást a múltba való visszalépés jelentette. Azt hiszem, Kólát imádott ókori Rómájában az fogta meg a leginkább, hogy hatalmas város volt, amely jót tett a lakosaival és hagyta békében élni őket. Kóla elhatározta, hogy feléleszti az antik Róma politikáját. Nem csupán képzeletben vagy a művészetben, de a valóságban is. A köznépért, az igazságért kezdett harcolni Rómában. Kóla 1342-ben a dél-franciaországi Avignonba indult, hogy rávegye az éppen soros pápát, hogy térjen vissza Rómába. A pápák csaknem 40 esztendővel korábban hagyták ott Rómát Avignon kedvéért. Sok rómaival együtt Kóla is úgy gondolta, csak is akkor van esély egy jó római kormány megalakítására, ha a pápaság visszatér a városba. Kóla addigra nevet szerzett, mint ékes szóló és eszes fiatal tudós. Rátermetnek tűnt hát, hogy a küldöttséget vezesse. Avignonban a szegény kültelki fiú a jólét és befolyás világába csöppent. A város mindaz volt, ami Róma nem. Biztonságos, erős és elegáns. A pápai udvar káprázatos volt, magához vonzotta a középkori Európa értelmiségének színejavát. Mindközül a legsziporkázóbb a híres itáliai költő Petrarca. A két férfi hamarosan összebarátkozott. Petrarca korának legkiemelkedőbb klasszikus költője volt. Mindenki becsülte. Magát a latin lírikusok koronázatlan királyának tartotta. Mindketten egyetértettek abban, hogy Róma egykor jeles város volt. A civilizáció városa. Grandiózus nemzet, Petrarca számára nagyrészt irodalmi, Kóla számára pedig politikai értelemben. Petrarca szimpatikus hősnek tartotta Kólát. Olyas valakinek, aki a való világban kívánta feltámasztani Rómát. Elsősorban Petrarca szenvedélyes hangú leveleinek és esszéinek köszönhetjük, hogy ma valamelyest is ismerjük Kóla figyelemreméltó történetét. Kedveltem erényességét, tetszettek céljai, elcsodálkoztam kitartásán. Magam előtt láttam a bőkező város birodalmát, és világbékét jósoltam. Azon törtem a fejem, miként lobbanthatnám lángra parázsló szellemét. A pápa Rómába való visszacsalogatása kudarcot vallott. Kóla a Petrarkával folytatott politikai eszmecseréknek hála mégis felvillanyozva tért meg Avignonból. Az elkövetkező években a város megreformálásán munkálkodott. Fáradhatatlanul győzködte a köznépet az újjászülető római köztársaság forradalmi víziójának nagyszerűségéről. Eleinte gyakorlatilag egymaga. Kóla brilliáns propagandista volt. Városszerte olyan falfestményeket rendelt, amelyek magányos öregasszonyként ábrázolták Rómát, vagy egyéb allegóriákkal utaltak a város szörnyű állapotára. Egy falon közszemlére tette a Vespasianus táblát, és a képviselőiket hatalommal felruházó népről készült képekkel vette körbe. Városszerte gyűléseket rendezett, hogy közvetíthesse üzenetét. Retorikus volt, csodálatos szónok. Bárkinek képes volt bármit eladni. A köznépet ékes szólásával és stílusával egyaránt lenyűgözte. Munkája gyümölcse lassacskán beérett.
Kóla támogatókra lelt a római szegények és nincstelenek körében, és kivívta a bárók nem múló gyűlöletét. ...1347-et írunk. Óriási tömeg azonosul Kóla üzenetével. Szónoklatai hatására egyhangúan a vezetőjükké kiáltják ki a bárók elleni harcban. Kóla elérte azt, amiről mindenki úgy vélte lehetetlen. Békés forradalmat robbantott ki Rómában. 33 éves volt ekkor. Petrarka extázisban azonnal levelet ír neki Avignonból. Nemes lélek, tanástalan vagyok. Nem tudom, téged üdvözöljelek-e, amiért ekkora sikert értél el, vagy inkább megmentett városod polgárainak gratulálja könnyedén visszaszerzett szabadságukért. Kóla nyomban munkához lát népi kormánya élén. Tribunus címét az ókori római köztársaságtól kölcsönözte, fejét római babérág koronázta. Kóla néptribunná akart válni. A tribun különleges módon képviselte a népet. Tisztviselő volt, köztisztviselő. Jól kifejezte Kóla szándékait. Egész más lett volna, ha császár vagy kancellár akart volna lenni. Hivatalát a szinte mindennapos reformok és új törvények jellemezték. A banditák felszámolására milíciát toborzott. Az özvegyek és hadirokkantak megsegítésére adókat emelt. Gondoskodott a szegényekről, a bárók túlkapásait törvényen kívülinek nyilvánította. Kóla kormánya a jórend, Bunstato nevet kapta. A jórend alapja a béke és az igazságosság volt, amelyre Rómában mindig is szükség lett volna. Ennyit jelentett tehát Kóla a városnak. Kóla új köztársasága első néhány napjának féktelen eufóriája azonban nem tartott sokáig. A dicső római hagyományoknak, melyeket újra bevezetni kívánt, akadt árnyoldala, és életre kelt ez is. Az összeesküvések és véres intrikák mindig is hozzátartoztak a római politikához. Az ókori császárok azonban legalább számíthattak a testőrségükre. De még ez sem volt mindig elég. Kóla alig került néptribuni hatalomra, a bárók máris a bukását jövendölték. Szárnyra kapott, hogy tébolyult és hatalommániás. Híreszteléseik és fenyegetéseik csak hamar munkálni kezdtek. Kóla hatalma a város felett rohamosan meggyengült. Míg nem, alig 7 havi uralkodás után a bárók nyíltan fellázadtak. Kóla a Sant'Angelo kastélyba vette be magát, és felszólította a város polgárait, hogy szálljanak harcba a védelmében. De senki nem mozdult. Miközben a tömegeket várta, amelyek sohasem értek oda, rádöbbent, hogy mindennek vége. Mivel meg volt győződve róla, hogy a bárók meggyilkolják, elmenekült. Míg ő törvényen kívülivé vált, a bárók újra rátették a kezüket a városra. Kóla dicsőséges forradalmának ezzel látszólag vége szakadt, és vele együtt az a remény is szerte foszlott, hogy Róma szerencséje visszatérhet. Évekkel később, miután elmenekült Rómából, Kóla kolduló szerzetesnek öltözve járta Itáliát. Lezülve, de még mindig idealistaként, a Fraticellik, egy szabadelvű keresztény gyülekezet befogadták, és a szegények nem csak lelki, hanem politikai üdvözüléséről vallott elvét is magukévá tették. Azonban a mereven ortodox középkori egyház a 14. században elvetette ezeket az elveket, és számos ellensége elérte, hogy Kólát hamarosan eretneknek nyilvánítsák.
megbélyegzett ember lett. Rómát eközben katasztrófák sorozata sújtotta. A kitörő pestis járvány sok ezer római életét követelte. ...1348-ban erős földrengés rázta meg a várost. Róma a sorscsapás súlya alatt visszazuhant a káoszba. Az elkeseredett Kóla elhatározta, hogy több éves száműzetés után visszatér a római politika színpadára. Bár az eretnekség súlyos vádjával elfogatási parancsot adtak ki ellene, ő mégis Avignonba készült, hogy személyesen járuljon a pápa elé. Kóla jól tudta, ezért akár ki is végezhetik. Avignonba érkeztekor valóban le is tartóztatták és tömlöcbe vetették. 1352-ben az életéről ítélkeztek. A minap egy rab jött, nem is jött, vezették a pápa palotájába. Cola di Rienzo, a legszánalmasabb férfi napjainkban. Úgy tűnt, minden elveszett, de Kóla egyedül és megalázva sem adta fel. Újra azokat a klasszikus szövegeket idézte, amelyek mindig is inspirálták. Elszánta magát, hogy tisztára mossa a nevét, és magyarázattal szolgál. Kóla a tárgyalás napján olyan hatásos szónok volt, mint még sosem. A pápa lenyűgözve hallgatta Kóla elképzeléseit Róma újjászületéséről és szándékairól, amelyekkel megpróbálja megvalósítani azokat. Érvei lehengerlőek voltak, és a pápa fejet hajtott. Az események bámulatos fordulatot vettek. Nem csak, hogy nem büntette meg Kólát, de saját szolgálatába állította. Minden vádat elejtettek. Kólát a pápa személyes követeként Rómába küldték, és megbízták a város kormányzatának átalakításával. A zsarnokság és a megpróbáltatások éveken át sújtották Róma lakóit. Kólát visszatérő hősként üdvözölték. Sorsa bámulatos fordulatot vett. Ám végül hamar beteljesült. Mikor újabb reformokat kezdeményezett, a bárók eldöntötték, hogy bevégzik azt, amit már évekkel korábban elkezdtek. Dicsőséges visszatérte után alig 10 héttel, 1354. október 8-ának reggelén egy felhetszelt csürhe tűnt fel. Szinte bizonyosan a bárók tüzelték fel őket, és most Kóla vérét követelték. Az ellene forduló erők hatalmasak voltak. Nem csak a nemesek háborús hajlama, de a római lakosság ingatagsága is ellene dolgozott. Tudjuk, mi történt ezt követően, de azt nem, Kóla mi mindenre gondolhatott. Nyilván sejtette, hogy ha szembeszáll a csürhével, az életével fizet. Lehet, hogy azt hitte, ha elmenekül, valamilyen módon még megmentheti szeretett köztársaságát. Talán az idegei mondták fel a szolgálatot. Ahogy közeledett a tömeg, Kóla lenyeste a szakállát, álruhát öltött, és menekülni próbált. Nem jutott messzire. Álruhában is felismerték, és a csürhe neki támadt. Újra meg újra lesújtottak, majd szó szerint darabokra tépték, fejét összezúzták és levágták. Azt, ami a testéből megmaradt, végigvonszolták a város lépcsőin, majd az egyik bárói rezidencián fejjel lefelé felkötötték. Kóla teste 2 napig lógott kint az utcán. Ezután levágták a kötélről, és a Tiberis folyóba hajították. Itália szabadságának végső reményét vetettem abba a férfiba,
A halandók közül legjobban őt szerettem és tiszteltem. Épp úgy, ahogy egykor a múltban reménykedtem. Úgy siratom most azt, ahogyan a remény szerte foszlott. Petrarka barátja, a szégyen sötét századainak megváltója, Itália reménysége, Rienzi az utolsó római. Ez Cola csodálatosan romantikus jellemzése, amely az egész 19. századot belengi, és amely Wagnert nagy operája a Rienzi megírására ösztönzi. Cola és Petrarka együttes szenvedélye, az antik világ, az ókori Róma iránti vonzalma az élesztő, a szikra a reneszánsz kirobbanásához. Alig 50 évvel Cola halála után szirmot bont a reneszánsz, és Itália a nagyság új korának néz elébe. Cola egy új Róma születéséről álmodozott. Kevéssé ismert életének történetét különös párhuzamokkal egy sokkal híresebb, sőt hírhettebb 20. századi álmodozó is megismételte. ...1945. április 29-e. Akárcsak Cola, Mussolini is fejjel lefelé lóg egy köztéren. Úgy, ahogy az a hagyományok szerint kijár egy római árulónak. Ifjú szeretője, Clara Petacci ott lóg mellette. 10 évvel korábban ugyanaz a tömeg, amely most meggyalázta, még hangosan éltette. Cola di Rienzohoz hasonlóan ő is azt ígérte nekik, feltámasztja az ókori Róma dicső múltját, és önhitségéért az életével fizetett. Benito Mussolinit a római császárokhoz hasonlítani olyas valami, ami neki is imponált volna. De melyik császárhoz lett volna fogható? Némelyek alighanem Néróval rokonítanák, aki hatalomra kerülése után gyakorlatilag szétzüllesztette az országot, hogy csak romhalmaz és nyomor maradt utána. Mussolini alacsony sorból származott. Szegény családba született egy apró észak-olaszországi faluban 1883-ban. Kora gyermekkorától körbelengte a politika. Apám kovács volt. Nagy darab ember, erős, hatalmas, húsos kezekkel. Szívében és agyában folyvást szocialista elméletek kavarogtak. Vad, hiperaktív és agresszív gyerekként többször is kicsapták az iskolából. Gyermekkoromban nem volt bennem semmi olyasfajta jellemvonás, amely hagyományosan büszkeséggel tölthette volna el a szüleimet. Nem voltam jó fiú. Mégis karizmatikussá fejlődött. Intelligens, féktelenül energikus és kíméletlen volt. Politikára termett. Ifjú éveiben Európát járta, ahol a csőd szélén állva férjes asszonyokkal viszonyt folytatva és törvénytelenségeket elkövetve különféle szocialista radikálisokkal hozta össze a sors. 1909-ben visszatért szülővárosába, ahol megismert és feleségül vett egy Rachele nevű helybéli lányt. 20-as életéveinek közepén Mussolini egy szocialista folyóirat szerkesztője volt, és hamarosan jobboldali értelmiségiekkel került összetűzésbe, akik kikacagták paraszti közönségességét. Az első világháború megváltásnak tűnt Mussolini számára. Felszámoltam hivatalos kapcsolatomat a szocialista párttal. Megkönnyebbültem, frissnek, szabadnak éreztem magam. Önkéntesként jelentkeztem a hadseregbe. Nagy örömömre szinte azonnal a harcok kellős közepébe, az Alpokba küldtek. Szórakoztatta a háború. A lövészárkokban töltött 2 év során újjongó tudósításokat küldött egy általa alapított ultranacionalista újságnak, az Il Popolo d'Italiának, az olasz népnek. Szerinte a háború pompás dolog, egy átmeneti rítus.
Egy ország csak is katonai győzelem árán lehet nagyjá. Csak is a háború faraghat embert egy férfiból. Egy férfinak olyan a háború, mint egy nőnek az anyaság. A háborúból visszatérve egy romos nemzet fogadta. A sztrájkok, a lázadások és az éhínség hamarosan káoszba döntötték az országot. Mussolini egyfajta vereségként élte meg a helyzetet. A végzett embere leszek. Dicsőséget és gazdagságot akarok. Mindig a forrongást, az újdonságot keresem. Örömmel tért vissza a harsány, szenzációhajhász újságíráshoz. Politikai hitvallása a szélsőbalról a szélsőjobbra tolódott át. Az olasz népben közölt szerkesztői vezércikkei szüntelenül a fegyelmet, a haderőt és a bolsevizmus leverését taglalták. Kezdett kirajzolódni a dicső ókori Róma új hajnalának képe. Ihletője az újság másik munkatársa, a művészetkritikus Margherita Sarfatti volt, aki mint pallérozott zsidó értelmiségi idősebb és kétségtelenül tanultabb volt Mussolinínál. Mi, a szerkesztőség tagjai testvériesen, ugyanakkor a szívünknek kedves, bohém bensőségben éltünk. 4 nyomorult kis szobánk volt, mégis milyen vidámak, buzgók, reményteliek voltunk. A viszony nem sokáig maradt ilyen testvéries. Sarfatti a szeretője és a múzsája lett. Sarfatti hazafi volt, és az itáliai klasszikus művészet kiváló tudora. Elültette Mussolini elméjében azt az elképzelést, hogy az Olaszország számára megjósolt, dicsőséges jövőt elszenderült múltjának feltámasztásaként értelmezzék. Uszító szónoklatait Mussolini az antik Rómára tett utalásokkal próbálta meg szalonképessé tenni. 1919-ben úgy döntöttek, életre hívják a nemzeti megújhodás új mozgalmát. Együtt választották jelképéül a vessző és fejszeköteget, amely az ókori Rómában a római joghatalmát szimbolizálta. Fascesnek nevezték. A fasces eredetileg nagyon praktikus és hasznos dolog volt. Nem csupán szimbólum. Arra használták, a vesszővel ütlegelték az embereket, a fejszével meg lefejezték őket. Mussolini féktelen agressziója, Margherita klasszikus tanulmányai és a mindkettejükben közös vak patriotizmus bizarr gyereket eredményezett. Megszületett a fasizmus. Mintha egy felismerés szállt volna meg. Rájöttem, hogy Olaszországot egyetlen történelmi intézmény mentheti meg. Egy olyan jobboldali erőre van szükség, amely a lovaglias erőszak helyett időszerű, zseniális választ adhat. Az erőszak, lovagias vagy egyéb, Mussolini specialitása lett. Az ultranacionalista híveiből alakult verőlegényeket 1919-től egykori elvtársai a szocialisták ellen uszította. Az emberek Il Duce-nak, a hercegnek hívták. Mussolini azonban eddigre már római császárnak képzelte magát. A cézárok Itáliája, a klasszikus római császárság Itáliája a legnagyobb volt, a legnagyobb hatalmú és a legerősebb. Pontosan ez az, amit a fasiszták is ígértek az olasz népnek. Azt, hogy Olaszországot ismét nagyjá teszik, amilyen évezredekkel korábban volt. Ez volt az az üzenet, amelyet a nép hallani akart. A középosztály nagy része, a rendőrség és a hadsereg hamarosan egy emberként sorakozott fel a fasiszta eszmék mögé. ...1922-re a gyengélkedő olasz demokráciát az összeomlás veszélye fenyegette. Margherita lehetőséget szimatolt. Rávette Mussolinit, hogy küldje hadseregét Rómába és ragadja magához a hatalmat. Ő pedig nem sokat teketóriázott. 1922. október 28-a.
Míg Mussolini a biztonságos Milánóban marad, 26 000 felfegyverzett fasiszta híve, a fekete ingesek megszállják Rómát és átveszik a hatalmat. Viktor Emánuel királynak és a demokratikus pártok vezetőinek nem marad más választása, mint kinevezni Benito Mussolinit Olaszország új miniszterelnökének. 39 éves volt ekkor. Olaszországban kezdetét veszi a 20 évig tartó fasiszta uralom. Benito Mussolini maga a tiszta római faj megtestesülése, amely sok évszázad múltán ismét felvirágozhat. A kezdeti időkben a fasiszta fegyelem hatása bámulatos volt. A szétzilált olasz gazdaság hihetetlen iramban épült újjá, átalakult az anarchikus állami bürokrácia és megújult a haderő. Mussolini eközben új Julius Cézárnak képzelte magát, és az olaszországi átalakulásokat az antik Róma újjászületéseként értékelte. Az ókori Róma a rezsim építészetében, de az olaszok mindennapi életében is megjelent. A munkahelyeken, a milíciában, az iskolákban. Római jellegű egyenruhát viseltek. A rómaiak stílusában parádéztak a rómaiak menetelését, a rómaiak köszöntését alkalmazva. Minden március idusán virágokat kellett elhelyezniük minden Julius Cézár szobor lába elé. Mussolini nem elégedett meg ennyivel. Egy bizarr régészeti projekt tervét eszelte ki, az ókori római romokon átvezető útét, a Via del Imperoét. Az ötlet abból állt, hogy az út valós összeköttetést biztosítana a fasiszta rezsim és az antik római világ között. Az ember a Kolosseumtól indulva egészen a fasiszta párt székházáig juthatott volna el rajta, amelynek erkélyéről Mussolini sokat szónokolt arról, hogy római Olaszországról álmodunk. Mostantól 5 évre Rómának teljes pompájában kell ragyognia, hatalmasan, rendezetten és erőt sugallva, mint amilyen az első császár Augustus idejében volt. Manapság számos régész szemébe csal könnyet a gondolat. Hány középkori és reneszánsz épület semmisült meg teljesen azért, hogy létrejöhessen a valós összeköttetés a római világ és a fasiszta Olaszország között. Mussolini nem csak hogy feltárta az öreg Rómát, de az új fasiszta Rómát is megtervezte. Egész sereg emlékművet emeltetett, közöttük egy új kolosseumot, amelynek épp úgy 216 éve volt, mint az eredetinek, csak ez éppen szögletes volt. A fasiszta kultúrában tendencia volt lemásolni a klasszikus kultúrát, anélkül, hogy az eredeti szellemiségét vagy ihletőjét megértették volna. Olyan üres másolatok születtek, amelyeknek semmilyen lelke sem volt. Lélektelen vagy sem, az ókori Róma újjáépítésének meglett a következménye. A fasizmus sokak szemében Olaszország sorsát testesítette meg. A tiltakozás hangjait vagy erőszakkal elfojtották, vagy nem hallatszott a múlthoz mérhetően ragyogó olasz jövő feletti újjongásban. A menetelést egy karizmatikus alak, Mussolini vezette. A tömegérzések manipulálásának szakértőjévé vált. A meggyőzés és az ámítás nagymestere volt. Mussolini levelek áradatát kapta naponta különböző nőktől. Legtöbbjük egészen ismeretlen volt, aki szenvedélyes szavakkal kért meghallgatást. Őszintén megvalva, az alatt a 20 év alatt, néhány rövidebb időszakot leszámítva,
csaknem minden nap más nő járt nála. Bukása után házvezetőnője volt az egyik, aki mindent tudott róla. Mussolini 5 gyerekével együtt vidékre küldte feleségét, Rachélét, miközben ő a szeretők végtelen sorával szórakoztatta magát. A nők, akik a szerelmes leveleket küldték Mussolininek, aligha sejtették, hogy ellenőrzik és katalogizálják őket. Amikor a Duce találkozni készült valamelyikükkel, a rendőrség előbb eldönthette, politikailag veszélyt jelenthet-e ez a randevú. Valószínűleg Margherita Sarfatti volt az egyetlen személy, akiben megbízhatott. Ő, ha a szívét egészében nem is birtokolhatta, a Duce fülére még számíthatott. Mussolini mindenről kikérte a véleményét. Szalonja az olaszországi fasiszta kulturális élet központjává vált. A festők, költők, politikusok alig várták, hogy meghívják őket. Margherita minden bizonnyal a legnagyobb hatalmú nő volt az országban. A nők és a rajongók körében Mussolini saját magáról kialakított és az általa Olaszország számára kínált jövő grandiózus képe még nagyobbra nőtt. Mussolini talán azonosulni tudott Cézárral abban, ahogy az megerősítette hatalmát, de abban aligha, ahogy Julius Cézárt elérte a vég. Ezért minél előbb le kellett cserélnie Julius Cézárt Augustusra, Róma első valódi császárára, a béke és a csaknem halhatatlan birodalom megalapítójára. 1938-ban, amikor Augustus 2000 éves lett volna, Mussolini pazar születésnapi ajándékkal rukkolt elő. Augustus saját eredményeit az ókori világ egyik legszebb darabja, a békeoltár megépítetésével ünnepelte meg. Az oltárt az évszázadok során lepusztították, Mussolini azonban költséget nem kímélve eredeti pompájában újjáépítette Augustus oltárát, amelyet azután fasiszta dobozba zárt. Az üzenet nyilvánvaló volt, még a dicső római birodalom is eltörpül amellett a fasiszta birodalom mellett, amelynek létrehozásán Mussolini serénykedett. Sorsszerű, hogy Róma ismét az a város lesz, amely az egész nyugat-európai civilizáció irányítására hivatott. Ezért az ötletért mind Mussolini, mind Olaszország nagy árat fizetett. In cui Roma aveva Cesare, Virgilio ed Augusto. 1933-ra Mussolini uralma Olaszország felett megingathatatlannak tűnt. A magánéletében azonban magányossá, neurotikussá és üressé vált. Ekkor, majdnem 50 évesen, az idegösszeomlás fenyegette. Leborotválta a fejét, hogy titkolja ritkuló ősztincseit. Munkatársai feljegyezték, hogy ekkor már csaknem lehetetlen volt beszélgetni vele. Miután 10. éve volt hatalmon, már csak a saját véleménye érdekelte. Sohasem érezte jól magát társaságban. Mussolini irtózása a társadalmi eseményektől már-már betegessé vált. Még a készfogástól is tartózkodott, meggyőződése volt, hogy az betegségeket terjeszt. Nem véletlenül kedvelte olyannyira a fasiszta üdvözlést. Mussolini ekkor 2 kapcsolatában keresett menedéket, amelyek további életét, sőt halálának módját is meghatározták. Az egyik Clara Petacci volt. Majdnem 30 évvel fiatalabb Mussolininél, egy tiszteletre méltó jómódú családsarja. Margheritával ellentétben vidám volt, nemigen mondott véleményt, és a Duce újra fiatalnak érezhette magát a társaságában. Hamarosan állandó partnerévé lett. Clara befolyásának növekedtével Margheritáé csökkent. A másik kapcsolat Adolf Hitlerhez fűzte, aki éppen akkoriban jutott hatalomra Németországban. A 2 férfi közötti hasonlóság egyikük figyelmét sem kerülte el.
Hitler a világot uralni tudó náci-fasiszta szövetség ötletével bombázta Mussolinit. Ez hízelgett ugyan Mussolininek, de nem bízott meg Hitlerben, akit pojácának, bolondnak tartott. Gramofon lemez volt, mindössze 7 számmal. Az összeset lejátszotta, újra kezdte. A nácizmust rasszista elmegyógyintézetnek nevezte. Hitlerrel szembeni ellenszenve dacára Mussolini mégis kezdte úgy vélni, hogy rajta keresztül elérheti célját, a dicsőséges olasz birodalmat. Ekkor már nagyon komolyan Augustus reinkarnációjának hitte magát. Csak egy birodalom elégíthetné ki új énjét, és biztos volt abban, hogy az olasz nép is titkon erre vágyik. ...1935. októberében az olasz csapatok megtámadták a szinte védtelen Abeszíniát. A vegyi fegyverek és a bombázás térdre kényszerítették a maroknyi abesszín hadsereget. Mussolini 6 hónappal később kilépett a Palazzo Venezia erkélyére, hogy beszámoljon a tömegnek Olaszország diadaláról. Noha a győzelem nem tűnt valami fényesnek, közölte, hogy 1500 év után Róma ismét birodalmi székhelyé vált. Amikor 36-ban kihirdette a birodalom megszületését, kivívta vele az olaszok tetszését. Kevesek kritizálták, vagy kérdőjelezték meg a modern Olaszország és a római világ közötti párhuzamot. A birodalommal együtt felmerült a szövetségesek iránti igény. Ahogy a Hitlerrel kötendő szövetség egyre jobb ötletnek tűnt, az antiszemitizmus elkerülhetetlenül erőre kapott. Mussolini ugyanolyan rasszista elmegyógyintézetté tette Olaszországot, mint amilyen Németország volt. Margherita, az olaszországi kulturális élet nagyasszonyának napjai meg voltak számlálva. Mussolini 1938-ban a rá jellemző szókimondással kifejtette egy munkatársának. Még nekem is volt zsidó szerető, Sarfatti. Intelligens és fasiszta. De látva, hogy a zsidó kérdés milyen óriási probléma lesz, lépéseket tettem, hogy megszabaduljak tőle. Kirúgtam az újságtól. A szokásos végkielégítéssel, ha érti, mire gondolok. Mussolini visszakérte nővérétől, Edvige-től a naplóit, és amikor újra hozzájuk jutott, minden Margheritára vonatkozó rész hiányzott belőlük. Bár már folyamatban voltak az ellene hozott intézkedések, Margherita 1938 májusában még mindig Rómában volt, amikor is Mussolini fényes ünnepséget rendezett Hitler tiszteletére. A pompa az ókori Róma legszebb napjait idézte. Minden szándéka az volt, hogy megmutassa, Benito Mussolini történelmi erőfeszítésének köszönhetően miként született újjá 2000 évnyi szunnyadás után az antik város. Ugyanaz év novemberében a nő, aki az újjászületésnél bábáskodott, menekülni kényszerült. Margherita Sarfatti Dél-Amerikából figyelte Olaszország, a fasizmus és az egykor szeretett férfi könyörtelen összeomlását. Mussolini szövetsége Németországgal a második világháborúban katasztrófához vezetett. Minden számítása, minden felfúvalkodott ambíciója eszelősen félresiklott. Az olasz csapatok 3 év alatt gyakorlatilag megsemmisültek. A háborús veszteségektől meginogva és az ország elkerülhetetlen pusztulásától tartva az olasz tömeg haragja ellene fordult. ...1943-ban a Duce hatalmának vége szakadt. Viktor Emánuel király elrendelte a letartóztatását, és börtönbe került.
Amikor a németek néhány hónappal később kimentették, már csak szánalmas maradványa volt korábbi kérkedő önmagának. Betegen, összezavarodottan és érzelgősen teljes egészében Clarára volt utalva, aki még mindig hűtársa volt. A szövetségesek 1945 áprilisi előretörésekor Mussolini és Clara Észak-Olaszországban tartózkodtak. Maradék odaadó hívei rávették Mussolinit, hogy Svájcba meneküljön. Amint Clarával északra a határ felé tartottak, kommunista partizánok ütöttek rajtuk. A partizánokat nem érdekelte Clara, de ő Mussolinivel akart maradni. Április 28-án mindkettejüket kivégezték. Másnap egy milánói téren fejjel lefelé felakasztották őket. Az életre keltett antik Róma újabb fantáziája véres fináléjához érkezett. Tragikus jelleget ölt az a párhuzam, amelyet Mussolini önmaga és Julius Cézár között kialakított. Szinte olyan, mintha saját metaforája ejtette volna foglyul. Margherita Sarfatti Dél-Amerikában várta ki a háború végét, és 1947-ben tért vissza Olaszországba. Megkeseredve végig kitartott amellett, hogy Róma újjászületéséről dédelgetett álmát elárulták. 1961-ben halt meg. Róma grandiózus múltja azonban tovább kísért, arra ösztönözve az álmodozókat, hogy a világuralom sötét ígéretétől megbabonázva leutánozzák méltóságát, és versenyre keljenek a hatalmával. Magyar szöveg Farkas Balázs. Narrátor Végvári Tamás. Közreműködött Szokolai Ottó, Uri István, Kardos Gábor, Megyeri János, Damu Roland, Lázár Sándor, Törtei Tünde, Szegedi Anita, Gruber Zita. Munkatársak Bérci Endre, Kis Lajos. Magyarországon forgalmazza a Zoom.